Na, szevasztok srácok, és üdvözöllek titeket az Insect Breeding Hungary egy további élő közvetítésén. Eddig csak egy volt, úgyhogy ez itt a második. Még szerintem várjunk egy picit, míg az első emberkék megérkeznek, aztán el is mondom, hogy miről fog szólni az élő közvetítés. Hát igazából összefoglalva arról fog szólni az egész, hogyha bármilyen óhajotok, sóhajotok kérdésetek van, nyugodtan írjátok bele a komment szekcióba, én arra megpróbálok majd válaszolni, nem feltétlen fogok tudni rá válaszolni, de megpróbálok mindenképpen. Illetékesen lehet írni bármit, amit szeretnétek, akár vitatémákat is, sőt annak kifejezetten örülnék, hogyha tudnánk egy kicsit vitatkozni itt a akár terrorisztikáról szólva, akár pedig az ízeltlábúak tartásáról szólva. Azt a rohadt tizen vagyunk? Nagyon jó. Nos, igen, úgyhogy erre fogunk most várni egy kicsit. Ameddig érkeznek, vagyis hát igen, most megint nem tudok már beszélni. Mindegy, az a lényeg, hogy ameddig elkezdenek érkezni itt az első kommentárok a chat részlegbe, addig annyit szeretnék elmondani, hogy a madárpók tartásos, illetve a madárpók tartás alapja is sorozatnak az első része le lett forgatva ma történelmileg. Kőkeményen 4,5 órát szántam rá, próbáltam úgy az első részben mindent beletenni, ami fontos, és valószínűleg holnap után, vagy ezen a héten valamikor fog kijönni, mert még nincs megvágva, és összesen 84 percnyi videóanyag keletkezett, amit össze kéne tömörítenem 30 percbe, úgyhogy azzal még el leszek egy ideig, úgyhogy igen, majd meglátjuk. Nos, látom, érkeznek itt az első emberek. Első ember, szevasz Cséhács, örülök, hogy itt vagy, szevasz Bálint, szevasz Alex, szevasz Balázs, nagyon örülök, hogy live-oz Dávid, nagyon örülök, hogy itt vagy barátom. Szevasz Dávid, szevasz, még egy Balázs, Vietnám, mit? Vitati a madárpókokat, meg lehet-e fogni? Gondolom a kézrevételre gondolsz, hát meg lehet, mindent meg lehet fogni egyszer, madárpókok kézrevétel az több szempontból nem egy ajánlott dolog. Egyrészt nyilván vannak olyan fajok, amelyek ezt elviselik, nem kedvelik, ezt sose felejtsük el, hogy ezek az állatok ezt nem fogják szeretni, hogy kézre veszük őket, és nem is szokják meg. Tehát ők ezt nem kedvelik, ez számukra stresszt jelent. Másrészt pedig akár az olyan fajoknál is, amelyek normál esetben teljesen nyugodtan maradnak, tegyük fel Brahipelma gramosztól a fajok, ott is előfordulhatnak balesetek, és egy madárpók marás saját tapasztalatból mondom, nem egy nagy élmény. A legtöbb embert nem fogja kórházba vinni, hogyha nem vagy rá allergiás, nem lesz allergiás reakciód, akkor nem lesz tőle tehát nem lesz tőle nagy bajod, viszont a fájdalom az eléggé kellemetlen, és főleg az olyan fajoknál, amelyeknek már tényleg is erősebb mérge van, tegyük fel Poecotheria genus, Pterinoclus genus, Heteroscoda, Stromatopelma, tehát minden, ami igazából a legtöbb faj, illetve genus, amely dél-közép és Észak-Amerikában nem él, ezt nagyon szarul fogalmaztam meg. Tehát az a lényeg, hogy az óvilági madárpókok, Afrika, Ázsia, Ausztrália, ezek ugye általában erősebb méreggel rendelkeznek, és azért az már nem egy kellemes dolog. Nem tudom, azt szerencsére meg nem tapasztaltam, engem egy Chilobrachis huahini hím mart le, annó lassan 4 éve. Nekem nagy baj nem lett tőle, viszont borzasztóan fájt, az egész karom az égett 3 napig, kicsit fel volt dagadva. Nem ajánlom, tehát hogy szerintem nem is kell őket kézre venni, sőt tök fölösleges, nyilván, hogyha valaki kezdő és megvan az a hú, de jó lett egy madárpókon című sztori, akkor nyilván kézre szeretné venni egyszer, ami szerintem rendben van, viszont az, hogy most kivesszük folyamatosan őket, egyrészt baromság, másrészt fölösleges, harmadrészt pedig veszélyes is lehet az olyan fajoknál is, amelyek elvileg ezt elviselik. Jó, madárpók kézrevételről ennyit. Lesz valamikor ízeltlábú ethetős videó? Hát a múltkori, tehát az előtti videó az arról szólt, mondjuk nem olyan sok fajt mutattam be, de ott arról volt szó. De mutatott kérlek a tartott fajokat? Hát most semmiképpen, mert az kicsit sok van. Az a helyzet, srácok, hogy a 2500 feliratkozót az hamarosan megszerezzük, legalábbis nagyon remélem, hogyha addig nem tiltanak le, vagy valami ilyesmi előfordul. És a 2500 feliratkozós külön kiadásban végig fogom mutogatni az állományt, illetékesen lesz egy nyereményjáték, úgyhogy szépen iratkozzatok fel továbbra, és akkor 2500-nál megoldjuk. Tehát akkor majd lesz egy körbemutogatás. Azt viszont készüljetek fel rá, hogy egy nagyon hosszú videó lesz, tehát hogyha ezt valaki végig akarja szenvedni, akkor nyugodtan, de az egy hosszú sztori lesz. Hello Cheese, örülök, hogy te is itt vagy. Tudod, ki vagyok, nem? Persze, hogy tudom, barátom, hát gondoltam a CH-ról, meg a kedves kommentárokról. Lesz,
ja, ízelte volt az ötös videó, az már volt. Oké. Okay. Szia, utasz pár állatot, ászkákat és mondasz pár szót a rabló poloskák tartásáról. Ászkákat nem nagyon fog tudni mutogatni, illetékesen ebben a livestreambe, élőadásban nem szeretnék nagyon állatokat mutogatni, mert az egyrészt nagyon sok időt elvesz, míg én ide-oda rohangálok, másrészt pedig nem tudom jól megmutatni, mert egyrészt a kamera nem fog jól fókuszálni, másrészt pedig a kezemen, főleg ekkora állatkákat nehéz lesz mutogatni, úgyhogy ez inkább egy ilyen beszélgető sztori lesz. Ez inkább egy ilyen beszélgető sztori lesz ma este. A rablópoloskák tartásáról, hát összefoglalóan mondjuk a Platymerus genus, hogyha arra gondolsz, ugye az a legelterjedtebb a hobbiban. Hát egy nagyobb műanyag doboz, amelyet berendezek különböző mászó lehetőségekkel, illetve rejtekhelyekkel, lehet az kérek darabok, akár tojáskarton, mint tojáskartonnak van egy nagy hátránya, hogy elég könnyen elkezdhet penészedni, mert ugye ott kell egy bizonyos nedvesség náluk. Hőmérséklet szempontjából egy 24-25 fok, igen, páratartalom az legyen, mondjuk ilyen 60-70%, mondjuk, hagyd legyek őszintén, semminél sem érek páratartalmat külön. Nekem a rablópoloskáknál ez úgy van megcsinálva, hogy a doboz talajának a fele az nedves, másik felét hagyom teljesen kiszáradni, és akkor egyrészt van egy bizonyos páratartalom az edényben, másrészt pedig az állatok el tudják dönteni, hogy most a nedves részlegen vagy a száraz részlegen tartózkodnak, és ők ezt akkor majd úgy szépen eldöntik maguk között, illetve maguknak eldöntik majd. Etetésnek bármilyen rovar, ami méretügyileg megfelelő, nyilván itt olyan rovarokra gondolok, amik nem lárvák már, tehát ilyen liszkukac, viasz, moly, időnként etethető, de szerintem a tücsök, csótány, sáska, ami jobb. Mondjuk a sáskát nem tudom mennyire fogadják, a sáskák hajlamosak nagyon-nagyon lassan mozogni. Hát szerintem a tücsök, csótány igazából a legjobb megoldás, azt tudom ajánlani. Egy pillanat, srácok, csak ezt leállítom egy másodpercre, mert nagyon zavar. Nem hallom magamat, úgyhogy igen, csak épp a triopszoknál vízcserét csinálok, aztán folyik be az új vizecske a kecóba, aztán, ja, de ezt majd később megcsináljuk, most ez annyira nem sürgős. Rablópoloskákról igazából ennyi, a peték azok mondjuk a Platymerus bigutatus esetében egy 3 hónap körül kelnek ki, mondom ez egy ilyen 24-től, hát egy 26 fok körül. Ajánlatos a kicsiket együtt nevelni az adult egyedekkel, mivel hogyha az adult egyedek levadásznak egy nagyobb eleségátot, akkor a kisebbek csatlakoznak a táplálkozáshoz, és akkor szépen körbeállják, és együtt szivogatják a zsákmányt, és akkor nem kell különböző méretű zsákmányállatokat etetni. Hogyha esetleg az adult állatok minden pusztulnának, tegyünk fel, akkor pedig a frissen kelt egyedeket muslincával, frissen kelt tücskökkel, frissen kelt csótányokkal nagyon jól lehet nevelni. Kanibalizmus megfelelő táplálék állat mennyiségnél igazából nagyon ritka, előfordulhat, nálam is időnként előfordul, de igazából nagyon ritka, és azért ezek a fajok általában jól szaporodnak, főleg mondjuk a bigutatus, ami ugye a kezdésnek szokták mondani, ugye a fehérfoltos rablópolos, nem tudom van a magyar neve, mondjuk fehérfoltos rablópoloskának, ezek nagyon jól szaporodnak, és hogyha ott egy-kettő egyed netántán véletlenszerűen eltűnik a másiknak az emésztő rendszerébe, akkor azzal nem lesz nagy probléma, tehát ez nem fogja a tenyészetet tönkretenni, úgymond, és amúgy főleg a növendékeknél figyelhető, mert kanibalizmus adult egyedek igazából, nálam legalábbis nem volt még ilyen, és én most már rablópoloskát tartok, vagy 5 éve, eddig 3 faj tartottam, pillanatnyilag egy van, egyszer sem láttam olyat, hogy egy adult egyedet megettek volna, hogyha esetleg van valakinek valami más tapasztalata, persze nyugodtan lehet írni. Jó, folytatjuk a dolgokat. Oké, rablópoloskákról, igen, azt elmondtam. Én, aki most vettem ki egy videó erejéig, nem kell kivenni szerintem, tehát most meg ez meg megint az a lényeg, hogy az a dolog, hogy folyamatosan kivenni, mert most ezt a képet sem, meg azt a képet, most nem, meg amúgy ez megint nagyon fajtól függ. Én alapvetően egyik madárpóknak a kézrevételét nem ajánlom, én se csinálom, viszont hozzá kell tennem, hogy én amikor elkezdtem, és szerintem ez a legtöbb ember így van, aki elkezdi a madárpókos hobbit, az nyilván kézre fogja venni az állatkáját, hogyha egy olyan fajról beszélünk, de nyilván olyan fajjal kezdünk általában, ami barátságosabb, mondjuk úgy. Akkor a legtöbb ember azért kézre veszi, mert hát jaj, de jó van egy madárpókom. Ez oké, ezzel ellen nem lehet mit tenni, én is csináltam, és szerintem a legtöbb ember, aki kezdte a hobbit, ezt így megcsinálta. Viszont az, hogy folyamatosan kivesszük, kézre veszük, stb., az szerintem abszolút nem jó, és tényleg lehet baleset veszélyes. Mondom, ez fajtól is függ, de nem feltétlen függ fajtól. Tehát én például hallottam már is, hogy valakit lemart egy tiltokatlan albopilózus, ugye egy göndörszőrű madárpók,
ami tényleg nem egy marós típus. Nyilván, hogyha valaki kézre vesz polcotériákat, stb., amit ugye a YouTube-on nagyon sokszor lehet látni. Igen, viszont a madárpók kezelésről igazából lesz majd egy külön videó ebben a sorozatban, az lesz a harmadik rész, hogyha jól számoltam most, mert azok még terve vannak. Az első rész, mondom, nem a forgatva, azt, hogy meg kell vágnom. A harmadik rész lesz valószínűleg az, viszont nem arról lesz szó, hogy hogy vegyük kézre a madárpókot, hanem hogy tegyük át az egyik dobozból a másikba, hogy fogjuk be, hogyha eladjuk, vagy költöztetjük, vagy hogy szedjük ki a dobozból, hogyha kaptunk egy új állatot, tehát hogy kezeljük őket, de nem úgy értem, hogy kézzel, hanem csipesszel, tehát igen. Arról lesz szó, elnézést kérek, hogy a kamerát folyamatosan zargatom, csak próbálom a lehető, talán ez így lesz a legjobb beállítás. Jó! Melyik a kedvenc fajod, megmutatod nekem? Igazából kedvenc fajom nincs, mondjuk úgy, hogy kedvenc ízeltlábú rendem az van, azok a rákok, de nem most, mondom, most ebben a videóban nem szeretnék fajokat, vagy élőadásban nem szeretnék fajokat mutogatni. Abból, mert hogyha, abból a szempontból, mert hogyha én most megmutatok nektek egy koronás levéllábú sáskát, akkor el kell rohannom oda hátul, ki kell vennem, és ezzel nagyon sok időt veszítünk. Úgyhogy ebbe a élőben nem fogsz egyfajt sem mutatni, nagyon sajnálom srácok, de ez most így lesz. Mondom, 2500 feliratkozónál az lesz a külön kiadás, hogy végigmutatom egyszer az állományt. Hosszú videó lesz, méghozzá nagyon hosszú, mert azért még tudjátok, én nem tudom befogni a pofámat, és majd szépen magyarázkodok mindenhez, még valami 3-4 mondatot próbálok, aztán 10 perc lesz per faj, nem, majd próbálom mérsékelten vinni ezt a magyarázkodást, és a 2500 feliratkozós különkiadásnál még lesz egy nyereményjáték, ahol rákpetéket tudtok nyerni, azt még nem mondom el, hogy melyik fajtól, nyilván, hogyha petéket nyerhetünk rákoktól, akkor már rájöttünk, hogy, vagyis hát legtöbben már ilyenkor tudják, hogy oké, branchiopoda, tehát levélrábú rákok lesznek, annyit megmondok, hogy nem triops peték lesznek, hanem egy nagyon érdekes másik branchiopoda osztálynak a képviselői, és egy nagyon érdekes tájföldi faj, többet nem mondok, aztán szépen fel kell iratkozni, és akkor lehet nyerni rákpetéket itt nálam, úgyhogy hajrá, hajrá, srácok. Nos. Szevasz Márk, örülök, hogy te is itt vagy. Azt szeretném megkérdezni, hogy hány éves vagy, illetve mi volt az első ízelt lábud? Én most 19 éves vagyok, augusztusban leszek 20. Első ízelt lábú állatom, hát hogyha az eleség állatok számítanak, akkor tücskök voltak. Nálam úgy kezdődött az ízelt lábús sztori, igazából ez egy elég hosszú sztori. Én ahátsigákkal kezdtem az egzotikus állattartást, szerintem sokak amúgy így vannak ezzel, de ők ugye nem ízelt lábúak, tehát hogyha gerincen mondjuk, akkor ahátsiga. Ahátsigák után jöttek a vitorlás gekkók, ez most már hát nyáron lesz 7 éve, és akkor ugye eleség átnak tücsök, csótán, stb. Ugye a vitorlás gekkók részben rovarevőek, részben gyümölcs, de mindegy, ez most lényegtem. És az a lényeg, hogy szerettem volna valami változatosabb étrendet teremteni a gekkóimnak. Nézegettem az interneten, és kiderült, hogy a bocsáska milyen jó eleségállat. Abban nem gondoltam bele, hogy a vitorlás gekkók baromira nem eszik a bocsáskát, de hát annó nem tudtam még, meg hát nagyon kezdő voltam. És beszereztem az első bocsáska fajaimat, persze a lehető legrosszabb embertől, amit ilyet, akitől ezt be lehet szerezni, méghozzá az állatkertnek a rovarrészleg vezetőjétől lettek meg az első bocsáskák. Ő persze körbe mutogatta az egész állatkertet, hogy milyen kurva jó fajaik vannak, és akkor így én meg így, nem tudom, tizenvalahány évesen, júj, hát ezek kellenek nekem mind, és akkor így kezdődött ez a rovarozás. Az első trópusi ízelt lábú fajom, ami hobbi állatnak számít, tehát nem eleség állat, az a Zungarian expectátának a lowland formja volt, tehát a síkföldi változata, az volt a legelső, aztán jöttek imádkozó sáskák, és aztán szépen belemélyültünk ebbe a sztoriba. Szia, van egy 20x20x20-as terkom, ami még üres sajnos. Szerinted mit lehetne benne tartani? Dominik, hogyha madárpókból igazából van egy pár kis termetű faj, vagy akár növendék madárpókoknak nagyon jó, hogyha ilyen kicsit, tehát hogyha nem madárpókot szeretné, hanem vagy más ízeltlábút, akkor vannak például a törpebocsáska fajok, például a Pilomenes guangxiensis, vagy a Dares philippiniensis, ezek ilyen kis picike bocsáskák, azoknak is megfelelő egy kisebb csapatnak bocsáska nevelése, és akár az attól függ, hogy milyen jó a szellőzés a teráriumnak, kisebb csótányfajokat lehet benne tartani, kisebb ászkarákfajokat. Igazából sok mindent, csak olyan fajt kell találnod, hogy úgy megfelelő legyen. Tehát például az egyik videó bemutattam az Oxyhalloid oystert, ami ugye egy kis csótányfaj, kis afrikai csótányfaj, az például tökéletesen ellene egy olyan kecóba, mondjuk egy kisebb kolónia.
Úgyhogy itt igazából van változatosság, akár imádkozó sáskából is vannak olyan fajok, például a filokránia paradoxa, tehát a, nem is tudom mi a magyar neve, szellemimádkozó sáska, vagy valami ilyesmi. Ő is szuper, tehát a filokránia paradoxa is tökéletesen megfelelő lenne, ott egy adult nőstény bőven elférők, ugye adultan mondjuk egy 5 centisek, tehát az tökéletesen megfelelő. Ott igazából van miből válogatni, csak találd ki, hogy neked mi lenne a legszimpatikusabb, és akkor, hogyha az megvan, akkor akár kérdezhetsz még egyet, és akkor talán tudok neked olyan fajt mondani, amit tényleg úgy beleillen, tehát hogy most csótányt szeretnél, imádkozó sáskát, bocsáskát, stb. Tehát az úgy neked kéne kitalálnod, de igazából abba a ízeltlábú szempontjából elég sok mindent bele lehet már rakni. Tudsz ajánlani kicsinek is látványos pókot? Bálint, hogyha te most egy növendék madárpókra gondolsz, nem arra, hogy egy gyereknek látványos, és szerintem arra gondolsz, hogy növendék madárpók. Hát igen, tudok. Például a Chromatopelma a Kiano pubescens, az szerintem nagyon szép növendékkorában is. Nyilván az ilyen kék pókok, mint például a Polcotheria metallica, szintén nagyon szép növendékkorában. Amblok a Polcotheria genusz tagjai növendékkorukban tényleg szépek. Persze az avikuláriát akartam most mondani. Éppen Caribana versicolor szintén növendékkorában teljesen kék, az is egy nagyon szép faj kezdésnek annyira talán nem ajánlott, de növendékként az is egy nagyon szép faj. Igazából ott is eléggé sok faj van, ami szép, de ez megint ízléstől függő, tehát hogy neked milyen ízlésed van. Én például személyesen nem vagyok egy olyan borzasztó nagy kék pók rajongó, tehát nálam például az egyetlen, ami tényleg színes faj, úgymond, hogy kékes, zöldes, az a Caribana versicolor, nekem nincs se metalikám, se kromatopelmám, stb. Tehát nekem ezek nincsenek, nem annyira tetszenek. Például a kromatopelmánál nekem a növendék sokkal jobban tetszik, mint az adult egyed, úgyhogy az adult igazából elvileg szebb, de hát ez mindenkinek a nézőpont, tehát ez mindenkinek a nézőpont kérdése, hogy ki melyik faj találja szimpatikusnak, és kinek mi tetszik növendék korába. Úgyhogy ez szintén nem tudok egyértelmű választ adni erre a kérdésre sem. Valós torlábúd. Pillanatilag nincsen, nagyon-nagyon rég, hát, vagyis hát nagyon-nagyon rég, 6 éve foglalkoztam 2 fajjal, de pillanatnyilag nincsen ostorlábú. Tervezek majd esetlegesen, de meglátjuk, ott még nem tartunk. Most pókszabástúakból igazából a skorpiók, amire úgy kicsit úgy rátérek megint, mert az úgy jó. Igen, de hát, hogy minden keverve, tehát nekem ugye, most ez totál nem a kérdéshez passzol, de ezt csak így elmondom. Ugye nekem egy bizonyos ideig mindig az volt, hogy rá kéne állni valamire, és akkor arra specializálódni, mit tudom én például bocsáskákra, de nekem sose jött be, mert egy idő után ráuntam. Úgyhogy én most erre rájöttem, hogy ezt nem így kell csinálni, és akkor mindig így változatosan csinálok mindent, tehát nálam most vannak bocsáskák, bogarak, rablópoloskák, imádkozó sáska, az pillanatnyilag nincs, viszont jövő héten érkezik 2 faj, nagyon örülök majd nekik. Madárpókok, egyéb pókok, ászkrákok, egyéb rákok, abból rektesok, ugye a rákok a nagy favoritok. Csótányokból van még pár faj, tücskökből van egy-kettő faj, szkolopendrák, minden, ami így ide tartozik, úgy, az úgy van, tehát sok minden. De igen, mondjuk ez, mondom, abszolút nem passzolt a kérdéshez, de azért ezt most így elmondtam gyorsan. Bocsáskák közül melyik a kedvenc fajd és miért? Ezt a kedvenc fajt, ezt szerintem hanyagoljuk, mert nekem nincs olyan, hogy tényleg kedvenc fajom. De én ezzel úgy állok, hogy a rovar világ, meg amblok az ízeltlábúak világ egyszer olyan változatos, és olyan borzasztó sok faj van, hogy én nem ismerem azt kimondani, hogy a kedvenc fajom. Bocsáskákból nekem is több faj van, amit nagyon szeretek, és most nagy szerencsémre újra van egy pár bocsáska faj itt a kis hobbi szobában. Talán az a faj, ami úgy nagy favoritom volt régen, amit régen tartottam, az a Acroptera manga. Ő volt az, amivel úgy tényleg régen foglalkoztam. Ez egy borzasztó szép bocsáska faj, a hímek ilyen kékes, hát igazából ilyen fémes kékesek, rózsaszín szárnyaik vannak, a nőstények pedig baromi nagyok, tehát a nőstények azok ilyen 20, hát ilyen 25-26 cm testhossz, plusz ugye a lábak, úgyhogy igen, az talán az Acroptera, de mondom, sok faj van, amit nagyon szeretek, tehát én ezt a kedvenc fajt igazából nem szeretem, talán a kedvenc genusz az úgy talán, például a madárpóknál kedvenc genuszom a Terrafosa genusz, azt merem kimondani, de nem feltétlen szeretnék erre a kedvenc fajra rátérni, mert nekem igazából nincsen, ahogy valaki meg kedvenc állatfajom sincsen, tehát
Na most hol voltunk? Srácok, nagyon sokat kérdeztek, nagyon szépen köszönöm, és úgy látom 42-en vagyunk, ami nagyon szuper. Csak mindig kicsit vissza kell néznem, hogy ki ne hagyjak egy kérdést sem. Én is kezdő vagyok, de nem szoktam kivenni, most csak a kezemen volt, hanem egy tetűn. Alex, alapvetően a madárpókokat nem kéne nagyon zargatni, hogy a madárpókoknak az az életüknek a... Nekik az a természetes életritmusok, hogy nekik van egy kis helyük, ahol ők leszövik magukat, és ahol ők elvárják, hogy te békén hagyd őket. Tehát ők nem szeretik ezt az argatást, mert ez nekik folyamatos stresszet jelent, úgyhogy madárpók. Tehát, hogyha egy olyan átkát szeretné, amit kézzel tudsz venni, simogatni, tököm tudja, mit akarsz veled csinálni, akkor vegyél egy hörcsögöt. A madárpók az arra jó, hogy van egy szépen berendezett teráriumod, az tényleg nagyon szépen megcsinálod, és megfigyeled, hogy az állat hogy viselkedik, hogy táplálkozik, stb. Tehát a madárpók az nem arra van, hogy kézre vegyük, nem is arra van, hogy folyamatosan zargassuk, a madárpók az arra van, hogy el legyen ott az ő kis helyén, és megfigyeljük, hogy ő most pont mit csinál, és igen, erre van egy madárpók igazából, tehát hogyha valaki madárpókot szeretne tartani. Szerintem nincs értelme kézben venni a madárpókot, én amikor kezdtem, sem vettem kézbe mindent a szemnek, semmit a kéznek. Pontosan, igen, én is erre gondolok, mondom, nekem a kézbevétel az kezdőként, tehát amikor első madárpókom megvolt, én is csináltam, de egyszer-kétszer, tehát most pedig már évek óta nem vettem kézre pókot. Ja nem, nem is évek óta, hiszem utoljára egy fél éve, amikor jött hozzám egy pók, az pedig pont a kezemre szaladt rá, aztán mondtam, hogy jó, akkor ezt most lefotózom, de azon kívül nem. Szevasz Norbert, örülök, hogy te is itt vagy. Milyen skorpiót ajánlasz kezdőknek? Hát igazából Magyarországon csak olyan fajokat lehet nagyjából tartani, mi kezdőknek ajánlott, talán egy faj kivételével, a Hadrus arizoniensis, azt nem tudom ajánlani. Előre elmondanám, hogy én nem vagyok egy borzasztóan egy skorpió szakértő, úgyhogy ha valami rosszat mondok, nyugodtan írjátok bele a chatbe, legalább én is tanulok egy kicsit tőletek. Hadrus arizoniensis elvileg nagyon érzékeny több szempontból, és szeretnek megdögleni. Amit tudok ajánlani, az a Heteromettrus genusznak a fajai, az Euscorpius genusznak a fajai és a Pandinus genusznak a fajai, ja meg a hadugeneszek. Mind a négy genusz faja igazából tartásügyileg nem komplikált, méregügyileg sem olyan erős, mondjuk a Heteromettrusról tudni kell, hogy a Heteromettrusoknak elvileg nem annyira gyenge a mérgük, csak hogy ők ezt nem használják nagyon. Tehát ugye nagyon erős ollókkal rendelkeznek, és azzal ölik meg a zsákmányátokat, és védekezés képen is inkább az ollóikat használják, mint a mérgüket. Igen, hát ezek közül a genuszok közül igazából egy különbség van talán, hogy a Hadogenes genusz fajai, tehát igazából a Paucidens meg a Troglodytes, Paucidens és Troglodytes, igen, mondjuk kihelyesen, az a kettő faj, amit így a hobbiban leggyakrabban tartanak az emberek, hát ezek kicsit drágábbak, és Magyarországon talán nehézkes hozzájuk jutni. Úgyhogy talán az Euscorpius meg a Heteromettrus, amit én úgy ajánlanék, ezek nem túl drágák, tartásügyileg nem okoznak problémákat, méregügyileg sem túl erősek, meg igazából nem marnak le, hogyha nem nyomkodod a skorpiót, tehát kicsit óvatosan bánsz vele, akkor ennek a két genusznak a fajait tudnám ajánlani. Jó. Izelt lábúakon kívül vannak valami hüllőid, vagy kétéltőd is, ha igen, mik van. Mindkettőből van, kétéltőből egy Bombina orientalis, tehát egy keleti vöröshasú unka hímen van, akihez sürgősen keresek nőstény, hogyha valaki tud esetleg. Hüllőből pedig van egy tenyészcsapat Corellophus ciliatis, Corellophus ciliatusom, tehát új-kaledóniai vitorlásgekko, és van még egy Goniurosaurus heinensis hímem, ami talán kínai barlangi gekko, vagy valami ilyesmi magyar neve van, hozzá is keresek sürgősen őstény, valaki túl nyugodtan írjátok be, nagyon örülnék neki. Úgyhogy igen, hüllőből, tehát összesen három faj van, hüllő és kétértő együtt. Régen békákból volt egész sok fajom, gyors egy lista, hát voltak keratofriszok, tehát keratofrisz, crumbelli és fantasy, ugye szarvasbékák, akkor voltak amerikai leveli békáim, tehát Hyla cinerea, voltak tungara békáim, tehát Engistomops pustulosus, voltak sávos nyílméreg békáim, amely a Philobates vitatus, indiai ökörbékák, az a Colaola pulcra, szerintem ennyi volt a békás cucc. Hüllőből pedig tartottam még egy-kettő, tartottam még gekkóból gyászos gekkókat, tehát Lepidodactylus lugubrist, és tartottam még kígyóból kettő fajt, a Boedon fulingilosust és a gabonasiklót, ami elefagutáta, azt hiszem, talán. Sok a latin név az agyamban sajnos, néha egy-kettőt keverek.
Jó, hol is voltunk? Nagyon jó. Hali, nagyon jók a videóid, hiánypótló csatorna, csak így tovább. Köszönöm szépen, ez nagyon aranyos tőled. Szia, mit dolgozol? Én most pillanatnyilag várom a kiképzésre a lehetőségemet, ami igazából meg lett volna. Én amúgy, hogyha bárki nem tudná, meg szerintem a videóban nem említettem még, én most már Németországban lakom, ezért is változott meg itt a háttér, mert ugye ez a német első saját kislakásomnak az egyik kis szobája, ami az általános szobának lett átfunkcionálva. Én októberben kezdtem volna kiképzésemet állatkerti állatgondozóként, amit itt a müncheni állatkertbe csináltam volna, amelyet viszont kb. Két héttel miatt kijöttem volna, lemondtak, lakás minden megvolt, mert úgyhogy köteles voltam kijönni. Úgyhogy én most pillanatnyilag ilyen átmeneti melókat csinálok, kettő darab van, az egyik az egy iskolában, alsósokkal, hát mondjuk napközi az a legjobb, tehát nem vagyok tanár, igazából egy ilyen felügyelő vagyok, arra vigyázok, hogy a gyerekek ne verjék össze magukat, erről szól a dolog, tehát egy ilyen napközi is, mondjuk úgy, ezt hetente egy napot csinálom, a másik pedig egy terrorisztikai és akvarisztikai szakkereskedésbe dolgozok itt Münchenben, az heti két napot. Ez egy elég nagy bolt, München legnagyobb terrorisztikai és akvarisztikai szakkereskedése, mondjuk főleg akvarisztika, tehát akváriumokból azt hiszem összesen 700 darabban víz alatt, tehát nagyon kemény, hogy mi van ott, és hüllők vannak, madárpókok, és én ott terrorisztikai részlegen vagyok, akvarisztikában időnként kisegítek, ott pedig igazából állatokat látok el, terráriumot rendezek be, takarítok, ivart határozok, esetlegesen én kezelem a kereskedésnek az Instagram oldalát, tehát én fényképezem az állatokat, én rakom ki a posztokat, és akvarisztikába pedig besegítek, úgy időnként, viszont én akvarisztikához totál hülye vagyok, tehát nagyon nem értek hozzá, sose csináltam úgy igazán komolyan, úgyhogy ott főleg ilyen alapdolgokat csinálok, tehát mit tudom én, vízcsere, növényültetés, halak kifogása, tehát ilyen nagyon alapdolgokat, amit minden hülye úgymond meg tud csinálni, tehát ilyen szűrőberendezéshez, meg ilyesmihez én nem nyúlok még hozzá. És igen, ez a kettő meló van pillanatnyilag, aztán ha minden jól megy, akkor szeptember környékén kezdhetem majd a kiképzésemet, az 3 évig tart, és akkor kapok egy papírt arról, hogy állatkerti állatgondozó vagyok, nagyon várom már a dolgot. Jó, hol voltunk? Nagyon sokat írtok, srácok, nagyon örülök. Le vagyok döbbenve, hogy tök régóta nem live voltam. 42 aktív néző, és baromi sokat írtok. Nagyon szuper. Igen, szia! A skorpiók miben térnek el a rovaroktól, vagy mi miatt nem számítjuk őket abban a rendben, ha rosszul tudom, javíts ki, kérlek, nem értek hozzá annyira. Botond, a skorpiók a cságrágósok közé tartoznak a pókokkal együtt, tehát a cságrágósokhoz. Ennyit lehet róla mondani. Alapbiológia óra igazából az, hogy 8 lábuk van, más szájszervük, és maga, tehát ugye cságrágóval rendelkeznek az a szájszervük, és maga az evolúciójuk is teljesen más. Tehát ugye ők, de várjál, rovarokat kérdeztél, vagy ízelt lábúakat? Rovaroktól, oké. Mert ugye a pókszabásúak is, tehát igazából a cságrágósok is, ja igen, hülye vagyok, mert ugye a skorpiók nem csak a cságrágósokhoz tartoznak, hanem a pókszabásúakhoz is. Úgyhogy ők tényleg a pókoktól nem vannak, nincsenek túl messze elhelyezve. Ők is ugye ízelt lábúak, tehát azt még meg akartam jelezni, csak most hirtelen nem emlékeztem, hogy ízelt lábút kérdeztél, vagy rovart. De rovarok, igen, tehát ők nem rovarok. Milyen tetkóid vannak? Hát karomon egy ilyen halálfejes pók, nem tudom, talál királyspaj nevet. Ő egy Scutigera coleoptrata, magyarul légyülő pókszázlábú, ez pedig egy mutyák szarvasnak a koponyája. A jobb lábamon van még egy kígyóról egy tetoválás, és a bal lábamon pedig van még pár ilyen kisebb, amit részben magamnak csináltam. Igen, úgyhogy van egy pár tetoválásom, ez is még egy ilyen nagy szenvedély, mondjuk úgy. Igen, ezek vannak. Szevasz Sámuel, örülök, hogy te is itt vagy. Kazantyú Fafsz, örülök, hogy te is itt vagy, nagyon jó neved van. Képzeld, március végén lesz pár bengáli bocsáskám, már nagyon várom, nagyon szuper. Arra mindenképpen vigyázz, Viola, hogy ők hajlamosak nagyon könnyen túlszaporodni, úgyhogy én azt ajánlom, hogy a petiknek a részét azért fagyazd le, mert tényleg nagyon durván képesek túlszaporodni. Tehát bengáli bocsáska, ez tipikusan egy olyan bocsáska faj, ami nagyon sok petét letolj, tehát nagyon sokat petézik, és a petik nagy része ki kell, akármilyen rosszul, tehát még tényleg rossz körülmények között is a peték nagy része ki kell, úgyhogy tényleg az a vigyázz, hogy ne szaporodjanak túl nagyon durván. Jó,
Igen. Tartasz csigákat? Pillanatnyilag nem, régen volt néhány fajom. Mi a véleményed az ugrópókokról? Nagyon szépek, nagyon aranyosak, de nem az én kategóriám. Nekem az a bajom velük, hogy a növendékek azért nagyon picikék. Én a Philippus Regius biztos mond a legtöbbeknek valamit, az ugye az az ugrópók, ami talán a leggyakoribb a hobbiba, egyik legnagyobb faj az ugrópókok között. Hát azt nekem egyszer sikerült leszaporítanom, bármint nem szaporítottam le, hanem úgy vettem egy nőstényt, ahogy gravid volt, és akkor nálam lehozta a kokont. És a kicsiknek a nevelése az első időszakban egy kicsit komplikált volt, tehát azért az volt a nagy probléma, hogy a muslincákat nagy részben megette a legtöbb, de volt egy néhány kivétel, ami nem ettem a muslincákat. Ugróvillásokat nem nagyon ették, mert ugye az ugrópókok nem nagyon a talajon tartózkodnak, hanem inkább mászkálnak valahol. Ugróvillásokat mondjuk úgy, hogy le se szarták. Tehát a beindítás kicsit nehézkes volt, illetékesen nekem picik. Tehát nagyon szépek, nagyon aranyosak, viszont a Philippus Regius, ami az egyik legnagyobb faj, az is csak ekkora adultan, tehát nem egy nagy robbanás az egész. Úgyhogy nekem pillanatnyilag nincs, valószínűleg nem is lesz a közeljövőben. Mondjuk ami nagyon érdekes az ugrópókoknál, hogy egy olyan viselkedést mutatnak, amit a legtöbb pók nem mutat, méghozzá ők látásra vadásznak, és ez egy baromi érdekes dolog megfigyelni. Ahogy például, hogyha csipeszről adunk neki jelenségátot, ahogy a kis, tehát kicsi, borzasztó nagy szemeivel így nézegeti és felméri a szituációt. Viselkedésügyileg borzasztó érdekesek, viszont nekem számomra kicsit picik, tehát ez a nagy problémám velük, de amúgy nagyon jó fajok, illetve igen, tehát vannak nagyon jó fajok. Mondjuk Magyarországon úgy tudom, hogy igazából csak a Philippus Regius szokták úgy gyakrabban tartani, a többi fajról én nem nagyon láttam még dolgokat, mert itt Németországban egész sok faj tartanak, vannak egész kicsi fajok, amikkel foglalkoznak, amik még színesebbek, mint a Regius, igen. Szevasz Marcel, örülök, hogy te is itt vagy. Rablópoloskákból hány fajod van jelenleg? Jelenleg egy fajom van, és összesen eddig három faj tartottam. És ez mindegyik Platymeris genuszba tartozó faj. Psitalla horridához sajnos nem volt még szerencsém, majd a közeljövőbe remélhetőleg az is lesz. Valamint még egy kérdés. Kaptam elég sok Oricanta calcarata petét. Milyen páratartalom, valamint hőmérséklet lenne a legmegfelelőbb, amin várható, hogy kikelnek? A calcarata peték igazából nagyon jó kelnek. Hőmérséklet nem kell semmi különös. Bocsánat. Hőmérsékletnek egy tök sima szobahőmérséklet, 20-22 fok, tökéletes. Páratartalom pedig annyira kell figyelni, hogy a talaj, amiben belerakod őket, ami lehet kókuszrost, vermikulit, akármi, az mindig legyen nedves. Ne ázzon, tehát ne folyjon ki belőle a víz, legyen szépen nedves, és akkor az úgy elvileg jól fog működni. Én is mindig így keltettem a calcarátákat. És a calcaráták körülbelül, hogyha most nem tévedek, akkor 3 és 4 hónap között fognak kikelni, elkezdeni kikelni, de tényleg nem kell nekik nagyon, náluk nagyon, nagyon sokra figyelni. Annyit még ajánlanék, mondjuk nem tudom, hogy... Tehát rossznak biztos nem rossz ez a javaslat, viszont nem tudom, hogy működik-e, hogyha nem így csinálod. Én úgy csináltam mindig, hogy az Oricanta calcaratánál nagyon tipikus, hogy ők a tojócsövükkel beleszúrják a talajba a petéket. Én is ezt utánoztam, tehát én mindig a talajban mondjuk egy ilyen fél centi mélyen belenyomtam az ujjammal a petéket, és akkor nagyon szépen kikeltek, de szerintem úgy is működik, hogyha csak simán rászórod a talaj felszínén a petéket. Mondom, a calcarata az nem egy komplikált faj, tehát szerintem, sőt, szinte biztos vagyok benne, hogy úgy is működik, hogy simán a talajra rászórod a petéket, valószínűleg akkor is ki fognak kelni nagyon jól. Jó. Arizonensis csak megölni lehet, ez tény. Igen, itt a mindenkinek, aki itt van épp az élőben, Bendegúz Bajoros kedves barátom, ő nagyon ért a skorpiókhoz, úgyhogy ha bármi kérdés felmerül, én szerintem tovább is adom majd hozzá a dolgot, akkor úgy látszik nem mondtam rossz dolgot, de nagyon örülök, hogy itt vagy barátom. Jó, hogy te is csatlakoztál. Melyik a hátsiga fajt ajánlott kezdésnek? Méret, igények, stb.? Kezdésnek igazából több fajt lehet ajánlani, szerintem az Ahatina fulica, illetve nem is Ahatina már, hanem Lissacantina fulica, tehát a sima, nagy ahátsiga, a Lissacantina retikuláta, meg a Lissacantina, hát meg az imakuláták is jók, tehát a Lissacantina imakuláta, vár imakuláta, ez is egy jó faj. Hogyha nagyot szeretnél, tényleg nagyot, akkor retikulátát ajánlom. A retikuláták azért elérnek egy ilyen 13-4-5 centis házhoz, tehát ők tényleg nagyon szép nagyok lesznek. Fulikák meg az imakuláták kisebbek maradnak, fulika az mondjuk házhoz egy adult egyednél
mondjuk egy 12 centi immakulátánál még egy kicsit kisebb, ott mondjuk egy 10-11. Tartásügyileg mind a három faj hasonló, tehát az ahácsiáknál egy dologra kell nagyon figyelni, amit sok ember elront a kezdőfajoknál is, ez fontos, hogy meleg legyen nekik, nappal is, meg éjszaka is, tehát nekik kell nappal ezeknél a fajoknál mondjuk egy 25-26 fok, éjszaka pedig ne menjen a hőmérséket 22-23 fok alá, ez fontos, mert hogyha éjszaka teljesen kül a dolog, akkor abba hagyják a táplálkozást, és visszavonulnak, bezárják a kis házukat egy ilyen kis mész réteggel, amit sokan telelésnek hisznek, ez nem telelés, mert ugye az ahátsigáknál az élőhelyükön nekik nincsen tél, és ezt nem is muszáj csinálni, ez a úgymond teleltetés, ez nem szükséges, sőt jobb, hogyha ez nem nincsen. Az ahátsigák ezt akkor csinálják, hogyha rosszak a körülmények számukra, és ekkor visszahúzódnak, hogyha vagy túl szárazon, vagy pedig túl hűvösen tartjuk őket, akkor ők visszahúzódnak, és megpróbálják így átvészelni ezt az időszakot. Hőmérsékletre rátértem. Ami fontos, egy vastag talajszint, tehát mondjuk egy ilyen 10-től 15 cm vastag talaj, szeretik beásni magukat, illetve nyilván talajba petéznek. A talajba mindenképp rakj valami kalcium tartalmú dolgot, hogy megkösse a savakat, a talajnak a savait, ez lehet például mézgrit, lehet szépiacsont, amit leőrölsz, lehet kagylóhéj, tojáshéj, amit szeretnél, ezt rád hagyom, tehát ami szimpatikus. Kajának mindenféle jó változatosan, ugye zöldség, gyümölcs, tényleg jó változatosan mindenfélét ki lehet próbálni. Citrusféléket azt hanyagoljuk, az nem jó, illetékesen a nagyon sok keményítő, tehát a keményítő tartalmú zöldségeket, például a burgonyát, meg a kukoricát, azt nem ajánljuk, hát nem lehet ajánlani, mert ugye a keményítő az elvonja a vizet, és egy olyan állatnak, ami tényleg nagy részből vízből áll, és tényleg egy, tehát nekik nem jó, hogyha ez a víz, tehát túl nagy mennyiségből, hogyha ez kivonja a vizet a szervezetükből, az nem egészséges számukra. Kell egy kis fehérje kiegészítés, mondjuk egy hetente, két hetente egyszer, ez lehet mondjuk szárított hal, friss hal, akár csirkehús, mondjuk az ritkábban, kutyatáp, macskatáp, ezt én mindig kicsit beáztattam, a lemezes haltápot például nagyon szeretik, azt is mindig kicsit beáztattam, mert ugye az is elég nagy keményítő tartalmú, mert ugye a gabonaféléket tartalmaz általában, azt is kicsit beáztatott, tökéletes, meg kell egy szép piacsont, ugye szépen tudják építeni a házukat, berendezésképpen pedig pár rejtekhely, mondjuk kéregdarabok tökéletesek, meg egy-kettő mászólagot bele lehet tenni a dobozba, ennyi az annyi. Tehát a ahátsigáknál igazából így a kezdőfajoknál tényleg arra kell figyelni, hogy a hőmérséket megfelelő legyen, páratartalom megfelelő legyen, meg legyen a talajszint megfelelő, jó változatos táplálék. Igazából ezekre, hogyha figyelsz, akkor működni fog. Jó, Szevasz Tibor, örülök, hogy te is itt vagy. Az eladott állatokból tudod felezni a kiadásokat? Hát az állatokra szánt kiadásaimat igen, nagy részben. Tehát igen, igazából nekem úgy van megcsinálva, hogy van kettő külön kasszám, amit melóból keresek pénzt, az külön kasszában megy, és akkor van egy külön kassza állatokból keresett pénzre, tehát ugye eladom a tenyésztett egyedeket, és akkor abból veszek újat, új projekteket, stb. Igen, szerintem az úgy a megfelelő dolog, mert hogyha én elkezdem azt csinálni, hogy minden pénzt ráköltök, akkor havonta kiadok 600 eurót, és az nem működik. Úgyhogy igen, általában abból, hát fedezni, nem tudom, nem szoktam úgy nagyon durán utána számolni, hogy az új fajokat fedezni szokta, de igazából tényleg, tehát ezt jól meg lehet oldani. Nyilván ehhez kell egy bizonyos fajszám, hogy ezt így meg lehessen csinálni. Viszont például a takarmányt az sima pénzből veszek, nem állatos pénzből, tehát lehet, hogy mínusz pár száz forintra jövök ki, de úgy az új fajok beszerzését, a berendezések beszerzését, az elektronika, ami még egy nagyon fontos és főleg nagyon-nagyon drága tényező, azt úgy rendezi az állatok eladása. Jó, gyors visszakeresek, nem tudom pontosan, hogy hol voltunk. Hello Bishop, örülök, hogy te is itt vagy. Hány mitorlás gekkót tartasz együtt? Együtt egyet se, van egy hímem és három nőstényem, kettő külön terráriumba. Miért laggul ennyire a sztori? Remélem nem fagy be. Jó, most működik. Azért nincsenek együtt, mert az én hímem nagyon-nagyon stresszeli a nőstényeket, és a három nőstény egy hím sem működött, a nőstények abba hagyták az evést és elkezdtek fogyni, úgyhogy nekem van kettő külön terráriumom, és hogyha szeretnék tenyészteni, mint például idén most már fogok megint vitorlásgekkókat tenyészteni, akkor mindig átrakok egy vagy kettő nőstényt a hímhez, bepárzanak, és akkor visszarakom őket. Az együttartás azt szakirodalom szerint elvileg egy hím kettő nősténél már működik.
nálam nem működött. Tehát nekem most mondom, egy hím, három nőstény volt együtt, így sem működött, így is túlzottan stresszelte a nőstényeket a hím, úgyhogy nincsenek túl kicsi helyen tartva, tehát ugye a nagy terrárium, ahol most a nőstények vannak, az 60x80 cm alapterületű és 1,10 m magas, tehát az azért vitorlásgeknek tényleg egy jó méret, a hím pedig külön van egy 60x60x80-as terráriumban. Nálam nem működött, hogyha valakinek van saját tapasztalata, nyugodtan írja be. Én viszont többeknél láttam, hogy jól működik, nálam sajnos nem működött. Tehát szerintem minimum egy hím, kettő nőstény, amit a szakirodalom mond, nem tudom, hogy őszinte legyek. Mondom, én külön helyeztem el őket, mert így tényleg szépen esznek a nőstények is. Hello, nálunk a pincéből egyre több légyölő pukszázlábú mászik elő, és valami iszonyatos állatok érdeklődnék, hogy esetleg tudsz valamit az eltávolításukra. Nem kell őket eltávolítani, tehát ők zseniálisak. Figyelj, nagyon jó rovarírtók, nagyon szép kis állatkák, nem fognak megcsípni, tehát én nagyon csipázom őket, rám is van varva egy, úgyhogy légyölő pukszázlábú. Hogyha esetleg el szeretnéd őket távolítani, akkor légy szíves, ez a saját kérelmem, hogy ne öld meg őket, hanem próbáld meg őket befogni, és vidd ki őket a valahova a természetbe. De amúgy nagyon hasznos kis állatkák, tehát mindenféle úgymond kártékony rovarokat, tehát minden, ami bent van a lakásban, azt ők szépen zabálgatják. Nem csípnek, nem okoznak koszt, nem büdösek, nem csinálnak semmi kárt a lakásban, se a berendezésbe, úgyhogy szerintem tényleg nem problémás, hogyha vannak. Én kifejezetten örülnék neki, hogyha lenne itt, mert én például már évek óta küszködöm a fajjal. Fogságban való szaporításuk, mert annyira nem tűnik egyszerűnek, nekem egyszer egy szaporulat lejött, de az azért volt, mert a nőstény, amit befogtam, az gravid volt. Azóta így próbálgatom így a tenyésztést, aztán kiderült, hogy ők is kanibál hajlamúak, tehát az együttartás nem működik túl jól. Például a barna százlábú nem szintén egy Magyarországon is őshonos faj, borzasztó jól működik, őket tenyésztem most már kb. 2 éve, nagy dobozban vannak, van benne vagy 100 darab, tehát baromi jól szaporodnak. Sajnos a skutigerák azok, hát nem tudom, valahogy nálam nem akarnak rendesen. Engem nem szeretnek. Ajaj, a Tetkóból gondolom, te a szövetségesük vagy. Igen, pontosan. Szia, van 10 fajta ászkarákom, neked milyen fajaid vannak? És milyen fajokat ajánlasz haladóknak? Ászkából nekem, hogy őszinteljek, most nincs olyan nagyon sok. Ciristicus convexus, Armadillidium klugi Montenegróból, Armadillidium perakkai, Porcellus levisnek kettő színváltozata, de az ugye egyfaj. Oniscus acellusból kettő populáció van, van egy német, meg egy holland. Tiorhina tomentosa, vagy a trópusi fehérászka, Armadillidium SP, Majorka, ami valószínűleg vulgára, de nem tudom pontosan, de valószínűleg az vulgára, és van a sima európai Armadillidium vulgára, és még van az Armadillidium versicolor, tehát összesen 9 faj van most ászkarákból nálam, meg a Porcellus pruinosus, tehát akkor 10 faj. Haladóknak igazából nagyobb porcellió fajokat tudok ajánlani, porcellió Hoffmann, Szegi, Házi, stb. Ezek viszont nem apró pénzes fajok, azt így előre megmondom neked, tehát ezek nem olcsóak. Meg akár, hogyha most tényleg már van egy pár fajod és szereztél alaptapasztalatokat, akkor bele is kezdhetnél talán a délkelet-ázsiai armadillidiumokba, illetve hát latin nevükön a kubáriszokban. Ugye a kubáriszokból nagyon sok faj jött be az utóbbi években az EU-ban, igazából ezek is borzasztó drágák, legalábbis a legtöbb, tehát ilyen 2-300 euróba kerül 10 darab, nyilván ezek nem ajánlhatóak kezdésnek annyira, egyrészt pénzügyileg tényleg drágák, másrészt ők elvileg tényleg kényesek, nem tudom, még én csak egy kubárisz fajjal foglalkoztam eddig. A kubárisz faj, amit viszont tudok ajánlani, az a kubárisz murina. Nem egy színügyileg nem egy nagy robbanás, ez egy szürkés, feketés kis ászka. A feje az egy ilyen világos, sárgás, neten írt be, nem egy ronda faj, mondjuk úgy, tehát tényleg egy szép faj. És vele úgy meg lehet szokni ezt a trópusi klímát. Ugye a kubáriszok Dél-Kelet-Ázsiából származnak főleg, amiket most így behoztak az utóbbi években, legtöbb faj. És tehát ugye a legtöbb faj, amit mi tartunk így a magyarba és az európai hobbiba, azok ugye általában mediterrán fajok, és ugye a mediterrán fajoknak azért más körülményeket kell teremteni, mint egy trópusi fajnak, és akkor úgy meg lehet kicsit szokni, hogy páratartalom magas legyen, mohát nagyon szívesen zabálják, és az alatta is nagyon szívesen tartózkodnak, kicsit ügyeljünk a penészre, sőt a murinánál, kubáris murinánál például előnyös a penész, mert én azt figyeltem meg, hogy imádják a penészt enni, úgyhogy igen, tehát hogyha szeretné belekezni a trópus
Kisi, délkelet-ázsiai fajokban Cubaris murina, nagyon jó faj kezdésnek. Ár szempontjából, hogy Magyarországon úgy tudom, hogy nincsen pillanatnyilag, nálam sajnos harmadik generáció után kihaltak, nem tudom, hogy miért. Addig zseniálisan működtek, valamit elronthattam, nem tudom. Németországban ők körülbelül ilyen 12-15 euróba kerül 10 darab egyet, tehát egy ilyen 3-4 ezer forint, hát 3-5 ezer forint körül be lehet szerezni egy kezdőcsapatot, és ez tényleg egy tök jó faj kezdésnek. Hogyha a trópusi irány felé szeretné hajolni, az szerintem egy ajánlható dolog. Jó. Milyen csigafajokat tartottál? Ahátcsigából tartottam fúlikát, retikulátát, ahátina marginálta óvumot, mesztelen csigából tartottam veronicella slónét és lévi kaulis altét, és helikopantából tartottam helikopanta bicingulátát, és még volt egy-kettő vízi csigafajom, ennyi a csigalista. Szia, én örülnék, ha lenne egy... nem tudok már olvasni. Kezdjük előről. Szia, örülnék, ha lenne a bocsáskákról megnéznék egy nagyon részletes videót. Bocsáskákról már csináltam egy videót, tudom, nagyon régi már. Szerintem majd lesz rá esély, főleg, mert a dobozokról majd szeretnék most csinálni az én rendszeremről, hogy én most pillanatnyilag ott csinálom a bocsáskázást, úgyhogy majd szerintem arról mindenképp jön egy videó. Adott egy körülbelül 50 centi hosszú, 20 széles, 30 magas akvárium. Te milyen állatot, pókot, ízelt lábút, vagy bármit ajánlanál életem elsőjeként? Hát mindenképp egy olyan fajt, ami nem igényli a nagyon jó szellőzés, hogy az akváriumnak van egy nagyon nagy hátránya méghozzá, hogy nem tud megteremteni az akváriumban a jó levegő cirkulációt, a megfelelő szellőzést. Tehát a bocsáskák nagy része az nem működik. Az alapbocsáska fajok, tegyük fel, hogy Romulus Artemis, tehát vietnámi bocsáska, vagy a bengáli bocsáska, ezek működnek. Amit lehet benne tartani, ászkarákokat elhelyezhetsz kezdésképpen. Na most az ezerlábúak elvileg jók, viszont én ezerlábút alapvetően nem ajánlanék kezdő ízeltlábú tartanak, mert az ezerlábúaknál egy-két dologra azért érdemes figyelni. Igen, akár mit lehet még elhelyezni? Bogárlárvákat, például kezdőfajokat, tehát mondjuk egy paknoda fajt, kongói rózsabogarat, az tök jól működhet. Madárpókokból igazából közepestől nagyobb talajlakófajokat, csak akkor egy olyan tetőt kell rátegyél az akváriumra, ami tényleg jól lezárható, és a pók nem tudja kirágni magát, tehát valami jól meg kell oldanod a lezárást. Azon kívül néhány csótányfaj, sőt csótányfajok jó része szóba jöhet, ami nem problémás tartásügyileg. Akár egy-két imádkozó sáskafaj, csak ott is figyelned kell, hogy milyen faj, mert az imádkozó sáskák és a bocsáskák nál a legtöbb faj igényli a jó szellőzést, és az akvárium, mivel ugye csak felülről szellőzik, ezért nincs meg ez a jó levegő cirkuláció, úgyhogy azt nem feltétlenül ajánlanám, bár biztos vagyok benne, hogy imádkozó sáskákból is vannak olyan fajok, amelyek ezt elviselik. Mondom, bocsáskából az a kettő faj, amit mondtam, azok teljesen jól tarthatóak lennének egy ilyen akváriumban. Elmondjuk a magasság 30 centi magas, hát akkor mondjuk a magasság szempontjából talán a bengáli bocsáska az elfér egy pár darab, mert ugye a vietnámi az azért nagyobb lesz. Ugye a bocsáskáknak kell egy bizonyos magasság a terráriumnak, hogy meglegyen, hogy az állatok jól tudjanak vedleni. Úgyhogy igen, de igazából ott is elég sok lehetőség van. Feltétel, hogy ne emlős és ne hal, stb. Legyen. Jó, akkor... Lisszakandina fulikát, immakulát és retikulátat ajánlom, igen. A perufaszmas hultei petéknek mennyiszer kell naponta párásítani? Balázs, ugyanaz, mint amit az előbb elmondtam a kákerátánál, hogy legyen a talaj enyhén nedves, és akkor jók vagyunk. Tehát nem kell naponta nézned, vagy párásítanod, annyi a lényeg, hogy a talaj ne száradjon ki. Tehát, hogyha belenézel, oké, ez nedves még, akkor nem kell párásítani, hogyha azt mondod, hogyha látod, hogy oké, kezd kiszáradni, elnézést kérek. Látod, hogy oké, kezd kiszáradni, akkor párásíts egy kicsit. Tehát ott is az legyen az alapszabály, hogy a talaj legyen enyhén nedves. Köszi a választ, igazán nincs mit. Szerinted érdemes vaspondrót tartani? Lehet. Nekem van egy európai dobozom. Amúgy baromságot mondtam az előbb, mert vannak csigáim, de csak európai fajok. Abban vannak európai ászkák, vaspondrók, barna százlábúak, talán egy-két skutigera is, hogyha még megvannak, meg egy-két csigafaj. Lehet őket tartani, igazából szaporodnak is megfelelő körülmények között, csak hát nem egy látványos sztori. Tehát azért a legtöbb vaspondrófaj
gondolkoznom kell a latin nevükön, Cylindriolus, igen, legtöbb Cylindriolus faj, az azért nem egy nagy robbanás, tehát mondjuk a magyar fajok nagy része az kb. Ilyen átlagban ekkora, és ugye elég vékonyak, plusz ők azért nagyon rejtett életmódot folytatnak, mert a legtöbb Cylindriolus faj az főleg korhadó fával táplálkozik, nem avarral, és szeretnek, hogyha beraksz mondjuk egy korhadó farönköt, ami nekik tényleg egy természetes közeg, akkor ők ebbe belerágják magukat, és tényleg nagyon ritkán látni őket, úgyhogy ahogy szimpatikus, tehát tarthatónak tartható, tenyészhetőnek tenyészhető, tehát igazából szaporodnak jó körülmények mellett, de nem egy látványos sztori. Tehát nem lesznek ekkorák azért. Hello, 80 centi hosszú és 40 magas, 30 széles teremben milyen állatot ajánlál nekem? Srácok, az ajánlás, az én nem szeretnék nektek ilyet mondani, mert ezekben a teráriumokban igazából nagyon sok állatot el lehet helyezni, és azért kell valami specifikus dolog, tehát hogy milyen állatot, az lehet hüllő, kétél, tűzelt lábú, tehát az azért egy nagyon-nagyon tág fogalom. Úgyhogy, hogyha szerintem én azt ajánlom, hogy találjátok ki, amit nektek a legjobban tetszik, tegyük fel, hogy hú, ez a pók de baromira tetszik, vagy a bocsáskák nagyon bejönnek, és akkor megkérdezed, hogy mondjuk milyen bocsáskafajt ajánlanék, akkor többet tudok mondani, mert így átfogólag felsorolhatok neked most 600 fajt, de szerintem sokkal logikusabb, hogyha te kiválasztasz valamilyen állatot, vagy inkább állatcsoportot, amit tetszik neked, és akkor megkérdezed, hogy mondjuk tényleg melyik bocsáskafajt tarthatnám ebbe, és akkor tényleg tudok majd valószínűleg segíteni. Hello, kiszökik két darab kis bütykös csótány, az gáz. Gázügy? Nem feltétlenül. Hát a bütykös csótányoknál nem nagy probléma, ők nem fognak a lakásba túl, sőt elszaporodni sem. Ugye a bütykös csótányok igénylik a magas hőmérséklet. Srácok, amúgy elnézést kérek, nem tudom, hogy miért lagolok már ennyire. Tényleg nem tudom, mert eddig nagyon jól működött minden, aztán most elkezdtünk lagolni, remélem nem olyan nagyon nagy probléma. Bütykös csótány igazából alacsony hőmérsékleten nagyon rosszul szaporodik, illetve igényel egy bizonyos páratartalmat, vagyis hát nem feltétlenül páratartalmat, de igényel, mondjuk ez fajtól függ, igényel egy bizonyos vízmennyiséget, amit ők főleg táplálékból vesznek ki. Gondolom, hogy nálatok a lakásban nincs mindenhol kihelyezve egy ilyen tál gyümölcsökkel, zöldségekkel, azok valószínűleg, hogyha nem tár meg őket egy pár napon belül elhaláloznak, tehát azok nem fogják sokáig. Köszönöm, hálából ment a feliratkozás. Én köszönöm a feliratkozást. Hol tudok ahárcsigát venni? Dávid, nézd fel Facebookra, ott vannak különböző ahárcsigás csoportok, és hogy gyakran szoktak hirdetni ahárcsigákat. Szerinted egy 50-30-30 teremi tarthat nekik, és hogyan esetleg bengalbocsáska lesz benne, de már többször volt, és szívesen kipróbálnék valami olyat. Ezt az előbb mondtam el, mondom, srácok, próbáljátok meg kicsit beszűkíteni ezt a fogalmat, hogy mit tarthatnék benne, tehát gondoljátok ki, hogy legyen bocsáska, vagy imádkozósáska, vagy csótány, vagy tücsök, vagy stb. És hogyha ez megvan, akkor én majd megpróbálok nektek mondani egy fajt, sajnos ez így... Nagyon sok állat, ami belefér ebbe, és nem akarok most 500 fajt felsorolni, és kicsit próbáljuk meg szűkíteni ezt a fogalmat, hogy mit rakhatnék bele. A fulika elég belterjes fajnak számít Magyarországon, ahogy tudom, honnan érdemes vásárolni, ha az állomány sem tropa. Ez nagyon jó kérdés. Az a baj, hogy ezt sose lehet tudni, tehát most Németországban tegyük fel, hogy veszel kettő ahárcsigát, nem tudod, hogy mit kevertek bele. Tehát ezek ugye a fulikánál például nem feltétlen látszik, hogy egyrészt, hogy beltenyészetes, másrészt pedig, hogy más fajokat belekevertek, pedig szoktak belekeverni. Ugye a hibridizáció az ahárcsigáknál egy elég gyakori probléma. Ezt nem tudod, ezt csak akkor tudod 100%-osan, hogyha vagy vadonfogott állatokat veszel, vagy olyan állatokat veszel, amelyek a vadonfogott állatoktól származnak. Akkor tudod 100%-osra megmondani, hogy ez egy tiszta egyed. Tehát ebben sajnos nem tudok így tovább segíteni. Amerikai leveli békát ugye említetted, hogy tartottál, tudnám mesélni róluk? Terrárium berendezés, eltetés, hangjuk, ilyenek érdekelnek. Keleti vöröshasunkáról is mesélhetném. Keleti vöröshasunkáról hagyd szomorítsak el mindenkit, keleti vöröshasunk a Magyarországon nem tartható, mivel invazív fajnak nem számít, ez rosszul volt megfogalmazva. A faj nem számít invazív fajnak, csak invazív fajnak, tehát lehet, hogy invazív faj. Ez így a korrekt megfogalmazás. Ugye az invazív faj az igazából azt akarná, hogy már kint van a magyar természetben, szaporodik és kiszorít más fajokat. Ez nem így van, csak feltételezhető erről a fajról, hogyha esetleg megszökik, kiengedik, stb., akkor el tud szaporodni és ki tudja szorítani az őshonos unkafajokat. Úgyhogy a keleti vöröshasunka egyrészt Magyarországon nem igazán beszerezhető, másrészt nem tartható elvileg.
A hilacinareálól, tehát amerikai leveli béka, igazából neki nem kell nagyon sok dolog. Magas terrárium, jól berendezve mászvágakkal, élő növényt én hozzájuk például feltétlen ajánlok. Lehet akár műanyag növény is, de szerintem az élő növény jobb, mert ők nagyon szeretnek, ugye ez egy természetes viselkedésük, hogy ők zöld dolgokon így rálapulnak, és akkor ők ott álcázva vannak, tehát ugye leveli béka, ahogy a neve is mondja. Ezt egy tök sima kis cserepes növénnyel meg lehet oldani. Nyilván arra figyeljünk, hogy a cserepes növényünk az ne legyen se műtrágyázva, se pedig permetezve. Lehetőleg vagy olyan helyről vegyük, ahol tudjuk, hogy ezt nem csinálják. Tegyük fel, terrarisztikai szakkereskedésben általában olyan növényeket árulnak, hogyha árulnak, amelyek ilyenek, tehát nincsenek vegyszerezve, műtrágyázva. A másik pedig, hogyha esetleg veszel egy ilyen növényt, akár az obiba vagy akárhol, akkor egy pár hétig, legalább egy hónapig ne tedd be a terráriumba, hanem várj. Egy talajcserét én mindenképp ajánlok, tehát egyszer átültetni a növényt friss talajba, ami nem műtrágyás, és a leveleket azért lemosni egyszer, és azért tényleg várni, hogy ezek felszívódjanak, elpárologjanak, stb. Mászvágak legyenek bent, kéregdarabok, talajnak valami nedves közeg, kókuszrost, akármi, egy nagy tálka vízzel, amiben az állatok kényelmesen beleférnek. Ugye ők szeretnek, nem vízi békák, de azért ők időnként szeretnek beleugrani, pancsolni. A hangjuk az, nem tudom megfogalmazni a hangjukat, hilacinareát, hogyha beírod a YouTube-ra, és mit tudom én, mating call, tehát hilacinarea mating call, biztos kiad valami videót hozzá. A hímek azért tudnak hangoskodni, de engem személyesen nem zavar, de azért ők szoktak úgymond brekegni, illetve hangot kiadni. Mi van még a cinareához? Legyen jó nedves a közegük, hőmérséklet szempontjából abszolút igénytelenek, tehát ez egy ilyen szobahőmérséklet 22-24 fok, tökéletesen el vannak. Vizes tálat említettem, mi kell még nekik. Ja, eleségállatnak pedig mindenféle mászkálós rovar, mondjuk úgy, tehát nem lárvák, mit tudom én, tücsök, csótány, megfelelő nagyságban, megfelelő nagyság az azt jelenti, hogy az állatnak a száján jól beférjen. És ennyi igazából. Terrárium meg ne legyen túl kicsi, mert nagyon sokat mozognak. Tehát ezek nagyon aktív fajok, úgyhogy egy nagyobb terrárium, mondjuk egy kisebb csoportnak, én azt mondanám, hogy egy 40-40-60-70 terrárium, az mondjuk egy 3-4-5 tagos csoportnak tökéletesen megfelelő. Ugye maga a faj nem lesz olyan nagy, tehát körülbelül ekkora egy adult egyednek a testhossza, tehát nem lesz ilyen böhöm nagy, mint például az ausztrál leveli bék, ami még ugye elég gyakori a hobbiban, azok azért jóval nagyobbak lesznek, ők nem lesznek olyan nagyon nagyok. Viszont tényleg nagyon sokat mozognak, úgyhogy egy megfelelő méretű terráriumot mindenképp, megfelelő méretű terrárium mindenképp álljon rendelkezésre. Az állatkáknak UVB fény nem kell nekik, mivel kétéltűek, nagyon fényre igazából nincs szükségük, tehát nem kell őket külön megvilágítani, csak legyen egy ilyen éjjel-nappali ritmus, ugye az állatok észleljék, oké, most éjszaka van, oké, most nappal van, nyilván ez egy fontos dolog. Igazából ennyi, és még a békáknál egy alapszabály, hogy ne eltessünk túl sok kalciumot, tehát ugye nyilván a rovarokat általában kalcium és vitaminporba szoktuk megporozni az állatkáink számára. Vitaminpor fontos, kalciumot viszont nagyon mérsékeltem, mert a békák, most nem is tudom, hogy az összes béka faj működik-e így, de a békáknak egy része az mindenképp úgy működik, hogy a fölösleges kalciumot nem tudják kiüríteni a szervezetükből, és ez komoly problémákhoz, akár az állatok halálához is vezethet, úgyhogy a kalciumot a békák szempontjából tényleg nem kell túlzásba vinni, elég tényleg ilyen két hetente egyszer egy kis kalcium. Ne abba halljanak meg az állatok, hogy túlzásba visszük a kalciumot, az nem lehet túl előnyös. Szia, neked mi a véleményed a hangyák otthoni hobbitartásáról? Próbáltad már, vagy ha lehet, ne kipróbálnád. Nekem voltak hangyáim, viszont én, hagyj legyek őszinte, nem vagyok egy nagy hangya rajongó, mármint ezt ne úgy értsétek, hangyákat nagyon csipázom, nagyon érdekesek, nagyon jó fej kis állatkák, de én inkább természetben figyelném meg őket. Nincs pillanatnyilag hangyám, én életem során összesen 3 fajjal foglalkoztam, az a Lasius flavus, a Lasius niger és a Camponotus. Melyik Camponotus volt? Nem is tudom már. Camponotus, nem tudom melyik, mindegy, egy Camponotus faj volt még, nem az enyém. Amit én tartottam, és nagyon szívesen tartanék újra, azok termeszek, azok zseniálisak, termeszek, nagyon jó fejek, azt nagyon szívesen, csak termeszek, hát sajnos így a hobbiban még nincsenek túlzottan elterjedve, hogyha valahol tudok szerválni, akkor mindenképp majd termeszek lesznek megint. Hello, milyen ászkát rakhatnék esőerdő terkóvat, Corallus hortulanus alá van beesőztető.
van benne esőztető is. Trópusi terrárium. Igazából ami jó, a pici trópusi fehérrászka, tehát a trihorhina, a tomentóz, az tökéletes, az nagyon jól bírja a magas páratartalmat is, annak tényleg nem lesz hatóságban, sőt, általában igény is. Ami még jó, az a Cirsticus convexus, ez egy nagyobb Magyarországon idegenhonos ászkafaj, az is tök jól működik, csak az tényleg durván elszaporodik meg. A Cirsticus convexusnak van egy olyan hátránya, hogy ha vannak bent élőnövények a teráriumban, azok szívesen megrágják az élőnövényeket. A trihorinák ezt nem szokták csinálni, ezek tényleg nagyon kis, picikek és ászkák, kicsi fehérek, magyarul trópusi fehér ászkának szokták őket nevezni. Azok tökéletesek, nagyon jól takarítanak, nagyjából csak a talajban élnek, tehát nem is nagyon jönnek ki a felszínre, mondjuk hát azért jönnek. Ez rosszul volt megint megfogalmazva, tehát egy részük talajat, részük egy a felszínen, viszont ők nem rágják meg az élő növényeket, úgyhogy ez így nagyon jó dolog. Akkor milyen imádkozó sáskafajt tarthatnék, és hogyan? Hát ez attól függ, hogy milyen jó a szellőzésed. Most abban a teráriumban méretügyileg igazából már sok faj belefér, tehát most kezdésnek például hierodula fajok nagyon jók, sphodromantis fajok nagyon jók, Filokránia paradoxa is megfelelő, berendezésképpen mászóágak legyenek mindenhol, nyilván úgy is, hogy a tetején is legyenek, hogy esetleg növendék egyedet van, azt tudjon vedleni is. Tartásügyileg pedig ez megint fajtól függ, mondjuk a sphodromantis és a filokránia paradoxa, ezek nem igényelnek nagyon magas páratartalmat, mindkettő afrikai faj, tehát genusz, egyrészt genusz, másrészt lehet, hogy Sphodromantisból van Ázsia is, ebben most nem vagyok biztos. Hú, ennek nagyon jó hangja volt. Na mindegy, tartásügyek semmi különös, élő rovarok. Filokrániáknál még az, ami fontos, hogy vannak egyedek, amelyek nem hajlandóak elfogadni a mászó rovarokat, tehát csak repülő rovarokat fogadnak el, ők természetes élőhelyüken csak repülő rovarokkal táplálkoznak, legyekkel, lepkékkel, stb. És vannak egyedek, amelyek nem fogadják el a mászó táplálékot, ezt én is tapasztaltam már, akár adult nőstények, akár adult hímek, akár növendékek. Itt nagyon jól meg lehet oldani azt a dolgot, hogy bemész a horgászboltba, veszel egy pár csontit, az berakod egy dobozba, azok szépen bevábozódnak, kikelnek a legyeket berakod a hűtőbe, ott akár 2-3 hétig el vannak, és ugye az a nagy előny, hogyha hűtőbe vannak, és kiveszed őket, repülni se tudnak, gyors kifogsz 5-6 darabot, beszorod a kecóba, kész az egész. Mászóág, párásítás, hőmérsékletre, a mantiszok bár nem durván érzékenyek, de legyen jó meleg, főleg nappal. Nappal egy ilyen 20, hát nem is kell jó meleg, egy 24-26 fok ezeknél a genuszoknál. Éjszaka lemehet 18 fok körül, és akkor igazából jól működik ez. Páratartalom pedig, ahogy az előbb mondtam, fajtól és genusztól függ. A hieradulák magasabb párát igényelnek, mert a fajok nagy része trópusi, tehát Dél-Kelet-Ázsia. Nem is vagyok biztos, szerintem hieradulából is van afrikai faj, és szerintem sphodromantisból is van ázsiai faj, de ebben most nem vagyok 100%-osan biztos. Sajnos én sem tudok mindent. Nem tudom, hogy őszinte legyek. Mindegy, az meg fajtól függ a páratartalom. Camponotus vagus, Lignoverda picet. Ja igen, persze, vagus volt az, Camponotus vagus, igen. Ha már rák, akkor pálmatolva. Hát a pálmatolvával több nagy probléma van, egyrészt, hogy baromi nagy, másrészt, hogy baromi drága. Nekem úgy már volt egy ajánlatom pálmatolvajra, egy madárpó kokonra cseré, lett volna a csere, ez még annól egy pár éve volt. Lemondtam róla, mert nincs rá helyem, tehát hova a francba rakjak egy akkora állatkát. Ez nekem egyik legnagyobb álmom, hogy legyen pálmatolvajom, csak nem tudom elhelyezni, ez a nagy problémám. Illetve a pálmatolvajnak tartása lehet problémás, tenyésztése pedig végképp, sőt tenyészteni. Én úgy tudom, hogy egy-két állatkertbe sikerült már, de ugye, mint nagyon sok más tízlábú rák, meg amúgy nagyon sok más rák, faj és csoport és nem és akármi, ugye a nauplius lárvák nagyon picikék és zooplanktonként sodródnak a tengerbe, és ott szűrögetik szépen a fitoplankton, tehát a növényi planktont. Na igen, és akkor csináljunk egy tengervizes akváriumot, ahol a szűrőberendezés úgy van megcsinálva, hogy ezeket a mikroszkópikus, nem, mondjuk a pálmatolvaj nem tudom mekkorák, de gyakran mikroszkópikus kis állatkákat ne szippantsa be a szűrő, plusz etessük őket fitonplanktonnal, nem olyan könnyen megoldható sztori. Tölgyfajlő közelében lakunk, és az lenne a kérdésem, hogy milyen könnyen tartható fajt találhatok itt. Persze az is számít, hogy mennyire könnyű megtalálni, elkapni.
Hát én egy hirtelen nem ajánlanék túl sok, ászkarákok a legjobb, ászkarákokból lehet gyűjteni. Azért arra az ilyen vadon befunk állatkákat ügyeljünk azért több dologra, egyrészt nyilván arra, hogy védettem. Másrészt pedig arra, hogy, tudjuk-e teljesíteni az igényeket, hogy a legtöbb európai faj, sőt az összes, szinte az összes európai ízeltlábú faj az telel, mert ugye tél van. Ezt vannak fajok, amelyeknél fogságban ezt nem vagyunk kötelesek betartani, például az ászkarákok nagyon jól működnek úgyis, hogyha nincs ez a tél, tehát kiadjuk ezt a hideg fázist. Viszont nagyon sok európai, közép-európai rovar, egyéb ízeltlábú faj igényli ezt a hideg fázist, mert általában például a rovaroknál nagyon gyakori, hogy bizonyos fejlődési stádiumokban van. Tehát például vannak fajok, amelyek peta állapotba terelnek át, vannak fajok, amelyek báb állapotba, vannak fajok, amelyek lárva állapotba, és vannak fajok, amelyek imágó állapotba terelnek át. Ez fontos betartani. Illetékesen, ahogy az előbb említettem, védett. Ászkarákokból igazából van egy jó pár faj, tölgyfelről biztos találsz egy-két faj, ami tartásügyileg tök egyszerű, tehát nem kell velük sok mindent csinálni, tereltetés nem kell betartani, és nagyon jól működnek, úgyhogy ászkákat ajánlanám így hirtelen. Lehet már elhangzott, de melyik csótány fajt ajánlott kezdésnek, nem feltétlen szaporításra, valamint nem eleségátként. Ott is nagyon sok faj van, amúgy nem hangzott még el, például a bütykös csótányokból legtöbb faj, amit úgy Magyarországon könnyen beszerezni, azok tök jók. Oxyalodoist egy nagyon jó faj, ugye arról csináltam már külön egy videót. A Surinamensis egy nagyon jó faj, ugye arról is a múltkori érthetős videóban szó volt róla, azon kívül pedig hát, tényleg sok faj van. A lucihormétika fajok, tehát ezek a, nem tudom, magyarul világító csótány, vagy nem tudom, hogy hívják. Lucihormétika fajok jól működnek fogságban nagyon. Akár terea fajok, tehát terea olegrangini, terea bernhardi, ott mondjuk egy-két dologra vigyázni kell. Arról is csináltam, mert elnézést kérek. A terea olegrangini-ről csináltam már videót, ugye a kérdőes csótányról. A gina fajokat kinehagyjuk.